Én új vagyok itt a YouTube-on, el akarok kezdeni ezt a videózást. Hát lássátok, miről szeretnék tartalmat gyártani. Szóval ennyi kupán vagyok. Igen, szóval ezt utólag elmondom, hogy a hang az nagyon szar, ugyanis ahogy játszottam, véletlenül befogtam a mikrofont. Na mindegy, ez most így maradt, majd ezen változtatok. De jó sem. Van 56 karakterem, van, így végig megyek rajta ilyen lassítva. Így. Először meg csak bemutatom az accountomat, kicsit beszélek magamról, utána pedig játszok pár meccset. Jó. És igen. És azt megnézitek, hogy játszom, meg mik a stratégiáim, meg ilyesmik. Legtöbb kupás Karim. 1052 is voltam már vele. Sok 96, nem hanyadik vagyok vele. Hát, se hanyadik. Ugyanis a legkevesebb. Wow. 100 még, ez is jó. Hát, utálok amúgy, de mindegy. Na jó, tesó, én itt már olyan kellemetlenül érzem magamat, amúgy, hogy így már rendesen direkt kell így felvennem utólag, mert annyira kellemetlenül érzem magam, hogy egyszerűen nekem rossz már, hogy hallgatom ezt a videót, hogy így konkrétan semmit nem hallok én. És így, hogy vágom a videó, ój, te drága jó Istenem, na mindegy, szóval remélem, hogy attól még tetszeni fog. Good to go. Na végre. Na. Kicsit laggolok a izé miatt, felvétel miatt, de nem baj. Megkicsit. Hogy de bénáz a teammate-et. Ja, kikkelem, saját, ki is kikkelem. Amúgy kommentbe jöhetnek, hogy játszok 10x-hanyas a játékmenetem, meg így. Amúgy. Ábra nagyon lagolok a wifi miatt amúgy. Amúgy teammate, ezt story-et feltettem. Ha már jönnek a köcsög, gyere ide! Azt hiszem, kemény vagy. Hát ennyi vagy. Viszont Aid keménykedik. Még elteszi magáról. Elítőlője. Jaj. Coisa. Nabigói meg. Úgyhogy ha mindegy, ott így feljövök, de mindegy, mert egyszer döglök meg, és persze, hogy egyből megdöglök. Mindegy. Fosadék. Igen. És jöjjön a gányával vele fölvegyek.
Oh, you better bring it. Bro, döntsd már neki, ide jössz. Igen, szóval ne várjatok túl sok mindent tőlem, ugyanis még kezdő vagyok, meg minden. Azért a csatornámon van már pár videó, meg zeném is van, de hát kérlek szépen titeket, ne hallgassatok meg ki fogtok élni, mire aztán tőle. Mi a facél dobom hátra? Az átgeci, egy rohadt dinosaur-t nem bírok megcsinálni. Ez a kötlegesztés olyan, ha megoldtam előbből. Szóval tényleg támogatnám, hogy sok nézettség, meg a lájkok, meg minden ezen a téren. Mi a szar? Jó, ne dögölj meg! Egyébként itt a pénztekén eléggé jó player vagyok, vagy leszek. Csak hogy csak ebben tényleg azt, hogy itt támogatások itt támogatások is szükséges. Szóval tényleg tetszik ez a tartalom, vagy hogy én ebbe belevágtam. Igaz nem vagyok profi, meg semmi, de hát mindegy. Azért iratkozok fel, meg minden. Jó, azért most nem kérek olyan túl sok mindenségeket, de... És még mindig 3 színnél nem lesz. Azért meg megtartsátok, és most már fogok dögleni. Azt a büdös kurva, még mindig 100 000 szín élgetni. Egy... Valakit felfejlesztünk, hát tudom valakit fejleszteni. Jártam, hogy Mortist kéne, mert ugye már voltam itt, csak többet nem tudtam menni, ugyanis nincsenek ezek a karakterek maxosan. És Mortist akarom, ugyanis ő az, akivel még jó vagyok, szóval most Mortist fel is fejlesztem. Képként megtalálom. Szóval a 11-esre nem tudom, de azért rá van Hypercharge-om is, szóval ő. Igen. Ó, legyek Mortisszal, igen, te köcsög. Én lettem, akkor te legyél Dynammal. Mindegy. Ó, ez lesz az utolsó meccs, amit lejátszok. Úgyhogy tényleg egy támogatással segítenetek. És hogyha segítene a támogatásotok ezen téren, de látom, hogy tetszik, meg hát igen, tetszik, amit csinálok nektek, meg minden, akkor tényleg belevágok és tényleg folytatni fogom, viszont látom, hogy nem, semmi nézettség, semmi nincs a videóimon, max 1-2 like se jön, semmi, akkor tényleg én nem tudom. Jó, kérlek, hogy támogassatok mindent, kommentek, tényleg írjátok le, hogy tetszik-e őszintén, mert a rossz kommenteket úgy is törlöm, hogy válaszolok egy olyant, hogy leszik oda pofája, mindegy.
valakire rá kéne menni, nincs. Például arra a tesztire. Jó. De ez a szar megölt, bazd meg, nem voltam. Jézusom, már 15 percig szaladkodunk. Menj! Jó szoros, hogy lesz meg? Kurva ég, anyá! De bro, nem nyomja el a szoros gadgetet, ezt utálom amúgy. Sosem nyomja el a gadgetet. Ez a köcsög meg úgy lehozta, hogy mindjárt pofámba állok. Na szóval, ez lennék én. Remélem, hogy tetszik a play-em, meg így minden, most belepofázok a mikrofonba, mindegy. Szóval a vágásokra is ne nagyon számítsatok, meg ahogy lássátok is. Tehát most ez a videó vágatlanul 12 perc, 30 másodperc most. Szóval még megvágom, lesz vagy 7 perces, vagy még annyi se 5. Szóval tényleg ez ilyen kis bemutató videó volt. Hogyha tetszett, akkor tényleg írjátok le kommentbe, ha nem azt is írjátok le, vagy hogy min változtassak, vagy szóval igen, tényleg, hogyha valami van, és hogyha tényleg tetszik, amit csinálok így, meg minden téren, akkor nyugodtan, és ez a köcsög kilépett, mindegy, jó tett, mert olyan szar volt. Szóval leírhassátok kommentbe is, hogy milyen tartalom legyen, miről csinálják videó, meg ilyen félék. Na mindegy, köszönöm, hogy itt voltál. Remélem tetszett, hogyha igen, írd le kommentben, már 100-szor elmondtam, mindegy. Szóval kövi videóban, hogyha lesz kövi videó, találkozunk. Remélem tetszett. Sziasztok!